Na halihó, sziasztok, szép estét, vagy délutánt, vagy mi az ez? Um, Ma folytatni fogjuk Final Fantasy 16 végigjátszást. Haladunk a sztorival, más nem is igazán tudunk csinálni, csak vadászgatni. Ahhoz meg nincsen túl sok kedvem. És megcsináljuk azokat a melléküldetéseket, amiket nem tudtunk. Vagy megnézem, hogy van-e mindenből. Ez egyébként... Igen, item, oké. Talán ennyi, talán maxon vagyok. Nem, büszi kedvéért megnézem. Bizti, ami tuti. Vagy mi. Still alive, are ya? If you're gonna buy some, be quick about it. Last elixir. Na jó, ez menőn hangzik. Ez rohadt menő. Hogy... mikor rippelóni lenne, akkor automatikusan feltölti a HP-t, a limit gauge-ot, ugye azt az ultimate-et vagy mit, és a támadás, és a védekezést is megnöveli. Menő! Is that all? Yep, that is all. Na menjünk, hova menjünk? Ide megyünk. First we find Isabel. Ja, igen, ez a dámás rész. Már el is felejtettem. Ja, ott nem tudunk átmenni. I saw it with my own eyes. The whole of Oriflamme under a flood. Four left for more on the captain's orders. The two soldiers were carrying another. He didn't have any legs. What could do that to a man? Így, erre. More arrived from the capital. My lord, my lady. We received the dame's message. There have been sightings of strange creatures, I understand. With the blue eyes. Yes. Like a Kashik, but different. They've taken so many. I've lost count. A Kashik, but different. Ultimus thralls. And what of your mistress? Is she here? Oh, no. She went to the garrison to ask what they were planning on doing about all this. Then we'll look for her there. Ilyen akasikus jellegű lények támadtak, és sokakat megöltek, ugye elvittek. És a dáma elment a helyőrségre megkérdezni, hogy mégis mit terveznek a katonák tenni a helyzettel. Madame, please! Half the garrison's been slaughtered by those things. We lost the captain this very morning. We've tried requesting reinforcements, but there's been no word from the capital or the Dominion in days! What more would you have us do? I would have you do your duty. Those at the Vale look to me for protection. And protect them I shall.
because they are my charges and that is my duty. In case you have forgotten, the people of this town are your charges. But more than that, they are your people. Your sisters, your brothers, your lovers. So you have a choice. Lay down your sword and watch as they are slaughtered, or take it up and do A what is helyőrség right. felét lekaszabolták a kapitánnyal együtt, She speaks the truth, és you know. a This here. segítséget nem tudnak So we have. hívni. That's all that's left. What we have left is our lives. Do you really want us to lose them as well? Not if we don't have to. Look, there's a cask under the captain's bunk. Let's talk about this over a drink, eh? I'm listening. I'll have a word with him. Ah, Clive. Yeah. I didn't expect help to arrive so quickly. And sought to take matters into my own hands. It was a noble effort, but I thought you might still need some support. How like you to consider my needs. What we need to consider is where the creatures came from. The way the survivors speak of them, one would think they appeared out of thin air. And perhaps they did. It's hard to know what to believe these days. We'll talk to the survivors. Beszélünk a túlélőkkel, hogy megtudjuk, hogy honnan jöttek ezek az izék. You're a pikeman, yes? What happened? I've got family in Moor. I heard the flood was spreading, so I went to see if they were all right. The back of them glowing things found me in the meadow. I ran for my life. I never did get to the village. Leave that to us. But my family. They're still in the capital. I'm sorry, darling. I truly am. Don't leave me, Pa. It's all right. Did you see the creatures that attacked you? Creatures? Yeah, they came out of nowhere. They went for Joseph first, then me, and then they were just gone. Do you remember where you were? On the road from Oriflamme. We just passed Moor when... Where's my Joseph? It's all right. Just rest now. At least we have an idea of where the thralls might be now. We should head for more. Egy pillanat.
Na vagyok is, bocsi. Ó, beakadt a kamera. De miért? Frány a kamera. Haló? Igen? Miért nem tudom most ezt a szart életre kelteni? Na, megjavult. Jól van. Bocsánat, csak egy fontos telefon volt. És úgy láttam, hogy elállította. Kiég a fejem. Pillanat. Így. Igen. Múrba kell menni. Múrral lesz, tudom, hol van. It was all they could do to escape. Let's go. Yeah! Na menjünk. Uncharted van berakva a harmadik ikonnak? Ez maradhat egyelőre, aztán feljebb majd lecseréljük. Clive, look. I see them. With me. Over here. Farewell. Get him. Should I prime? No. Save your strength. Na, hajrám meg a flare. Ez a mega flare rohadt erős képesség. Ó, egy lit. Ow. Ilyenkor legalább távolsági támadást engedhetne. Az úgy tök jó lenne. Jó.
Vissza. Úgy. Ez. Azaz. Meg bokrok. Na, úgy. Kapja. Nagyon kapja. Aha. Tessék. Kész is. Do you think there are more? There are always more. But I'd say we've done what we can for the time being. Then we should let Isabel know. You have the town's thanks. Don't thank us yet. There will be more. Many more. And you'll need to be ready for them. Oh, we shall. Isn't that right, Captain? Yes, milady. The garrison will be ready. Philippe here has convinced most of the men to remain at their posts. For now, at least. Hearing that the Dane would look kindly on any man who committed himself to the task certainly didn't hurt. It's not the most selfless of motives, I'll admit. But whatever it takes, eh? Now me, I never needed convincing. I became a soldier to protect the people I love. And the people I love include the ones standing before me. Handsome and chivalrous. Now, if you don't mind, I have sentries to post. Lady. Lest you wonder, I'm not foolish enough to believe that this has solved all of my problems. But it has solved one, and that's one fewer than I had this morning. Thank you again, Clive. 500 képességpont, az tök jó. Majd megnézzük, hogy mit tudunk fejleszteni. Nem is mutatja, hogy itt milyen melléküldi van. Isabelnek kell elvinni, de még az le van lokkolva. Hát jó. Lara, szia! Köszi, hogy beköszöntél. Úgy pont a legjobb részre értél ide. Nézd! Now feel good, boy. After it. Annyira cuki.
Igen, szóval megyünk Mártának segíteni. Igen, szerintem valami Utifalit kapott. Mert jó kutya volt. Mert Torgal mindig egy jó kutya. Azaz, hogy fagyfarkas. De, ja. Igen, kiderült róla, hogy ő egy fagyfarkas, egy Frostwolf. És ilyen rohadt menő, ilyen fagyasztós, jeges, mit tudom én, milyen képességei vannak. Ugye ez az eleje akkor ébredt föl, akkor jött elő, amikor leginkább szükség volt rá. Jaja, nagyon-nagyon menő. A főhősünk apja találta egyébként az északi területeken, a hóban, egyedül, így falka nélkül, ott így nyüsszögött kis pici szőrgombóc, aztán magához vette, és akkor így került a családba. It's good to see you. And you, Clive. Jill? Otto said you'd been attacked by a Kashik. What exactly happened here? Those skies are what happened. Not long after they fell dark, we had our first visit. There were hundreds of them. Miért nem tudod azokat használni? Mert nincs hangjuk. Hát a hanghoz kell hozzárendelni. Ott, hogy mája lesz, és akkor ott ahhoz. Ugye ott van a mája lercfül, van a bitekért kiváltható, a channel pointos, meg a harmadik az other alerts, és akkor ott rámész az adott hangra, amelyiknél azt akarod. Igen, bal oldalt van az, és akkor jobb oldalt ott lejjebb görgetsz, és ott be tudod állítani az animációt. Hogy melyiket akarod. Semmi baj, Lara. Az én figyelmemet is elkerült egyébként. Igazán nincs mit. Tried to storm the hill. Only a handful made it up here, but that was more than enough. The rest are still down there now. And while we have a few willing fighters holding them back, they're sorely outnumbered. Örülök, hogy tudtam segíteni. What do you think, Clive? Egyébként ez először az én figyelmemet is teljes mértékben elkerülte, és csodálkoztam, hogy mi a francért nem azok az alertek vannak, vagyis hát animációk, amiket kiválasztottam. Szóval rájöttem, hogy azt még külön kell. Nem, abszolút nem, mert hát ez igazából így nem volt nem volt feltűnő igazából, meg nem kellett ezt így állítgatni. De egyébként tuti van valahol egy olyan gomb, hogy azt az adott animációt be lehet állítani defaultnak. Az legyen az alapértelmezett, és ne kelljen az összesnél külön-külön beállítgatni. Tuti, hogy van egy ilyen gomb. De hogy hol, az fogalmam nincs. Clive, wounded. Hogy nem szúrta ki eddig a szemüket? We deal with the Akashic first. Igen. Tessék. Over here. This.
Oh! Hát az egyik legjobb moderátor a világon. Én úgy érzem. Már megéri itt lenni, nem? Kaptál 300 pontot? Hú, de kapta. Jöttök még? Azok mások? Jó. Ennyi. De egyébként Torgán mit ugrott már? Mint Shadow? Shadownak hívják? Devil May Cry 5-ben V-nek a kis párducát. If you've come to rob this place. You are mistaken, my Lord Rosfield. We're here by Madame Martha's leave. How do you know my name? Forgive me, my lord. There wasn't time for introductions. We're with the Guardians of the Flame. Guardians of the Flame-mel vannak. Igen, védemberei. But how did you come to be here? Where is your commander? Sir Wade left earlier with a scouting party to find out where the Akashic were coming from. Did he? Take your wounded back to the inn. Martha will see you're looked after. We'll join you anon. Én remélem basszus védnek nincsen semmi baja. Mert ő a szörnyek után ment. Véd meg ugye jó body. And to think you took them for thieves. A fine reward for holding off the horde, that is. When did Wade and his men arrive? Not long after Rosalith fell. The Guardians asked me to shelter some of them that had lost their homes. They were making ready to leave just as the skies turned, and we agreed it was best we stuck together. Martha! Trouble! The scouting party's almost at the lift, but they got a pack of Akashic snapping at their heels! And they got wounded with them! They're not gonna make it! Damn it all! We'll worry about them, Martha. You look after everyone here. If any can still fight, send them to the lift. I will. You two be safe now. Valami baj van, és igen, elmondták. Lara. Mad dogs. The lot of them. Sikerült megcsinálni az alerteket? Amúgy nálam is van egy kis meglepetés, alert jellegű dolog. Csak hát még senki nem váltotta ki. Jó, Lara. Egyébként ráérsz, van még 24 perced. Az egész jó, nem? Squire, I need you to get those who can still walk up Itt van Wade. But what about... I didn't ask, Oscar. Annyit mondok a csatornapontos dolog. So Wade. Lord Rosfield, if you aren't a sight for sore eyes. Martha seemed to think you might need some help. And by the looks of it... We thought we could sneak by them. But we didn't know there would be so many. How could we have? Ja, nem. Animáció az újdonság. Első, igen. Nem ez. Hogyha kiváltod, akkor felugrik valami animáció, ami új, és amit én csináltam.
Mi ez a rusnyateknős? Damn it! We need to get the injured to safety. Do you think we can hold them off? We can certainly try. Sound Alertnek az animáció készítője sokat segített. Always. Then let's do our duty. Aha. Amúgy Lara, ez a sárkánynak az ereje, a Bahamut ereje rohadt OP, rohadt menő. Na gyere, támadj. Támadjatok. Csezd meg. De ne így. Kettes szint, nagyon jó. Hármas szint. Viszket az orlam. De nem számít, mert négyes szint. Ezt nézd! Ezt nézd! Ez ugye Mega Flare, ami olyan rohadt erős képessége volt a sárkánynak harc közben. Szerintem túl messze van, és azért nem éri el annyira. Ja, használjuk azért a többit is. Meg nem baj, ha rálokkolunk. Így. Hű! Au! Staggered, nagyon jó. Na, szálljál le! Szálljál le! És az is nagyon-nagyon király. Nézd, hogy kapja, nézd, hogy kapja. Szóval az is nagyon-nagyon király, hogy nagyon kevés a cooldownja ezeknek a képességeknek. Hát mert vagy negyedik alkalommal használom ezt a repülő gömböcöket. Áú! Lara! Megtaláltad! Megtaláltad! Igen! Lehet, hogy mert túlságosan ismersz, nem? Mindjárt négyes szint, mindjárt négyes szint, ott a négyes szint. Közben támad. Azt nézd, hogy kapja! Hogy kapja már a rusnyateknős? Én is kapom azért. Mert rusnya erős. Sebződik egyáltalán?
Jöjjünk arrébb, mert szerintem bebagolt kicsit. Nice try. Mi ez a harc hosszabb, mint jobb egyébként. De Bahamuttal befejezzük. Úgyni. Meg is van. Is anyone hurt? I don't think so. Happy Potty megoldotta, And ne yet again, aggódj, you've Elvéd. pulled me from the flames. It's just a pity I keep walking into them. You've never been one to shy away from danger, Sir Wade. Like any shield worthy of the name. I see you're all in one piece. Martha! Nem, ők nem a One Piece-ben vannak, hanem a Final Fantasy-ben. Is something wrong? The lookout saw smoke coming from down Eastpool way. Too thick to be a hearth. A second horde. Feel like Van egy finishing the job. második horda. Always. Eastpoolnál. Jill and I will make for Eastpool. You'll need to move the injured without us. Don't you worry about them. The moment my men are safe, I'll follow. Good luck. Lehet. Lara, lehet. Mad dogs. Aha. Oké, így már látom, hova akarok menni. How do? Much obliged. There you go. Megveszük a zenét, természetesen. Jó. That all, is it? Just patch me up as Hogy ide spawnolt. Good girl. Jó kislány, igen. Faster. Na gyerünk, Ambrózia. De... Really? Oh. Aha. Ezek ilyen kis goblinok. They're headed for the rest. Hú, jó sokan vannak. Az AOE damage sokat segít rajtuk. Igen. Akasikus csakobo. Haló? Mi? Hányan vagytok? Nice try. Get him. Még valaki? Ah! Get him. Te itt... Ja... Oké. Something's coming. Oh! Apologies, my lord.
Did I miss anything? Only the first round, so wait. Shall we? Csak az első körről maradtál levéd. Au. Au. De jó. A hulláját jól... jól megműköltük. Hinnja, az nagynak tűnik. Igen. És ha ilyen precíziósan dodge-olok, akkor gyorsabban növekszik a Mega Flare-nek a izéja. Gyorsabban töltődik. Azt hiszem kicsit kapja. Az gyönyörű volt. $52,000 stagger damage. Do you see any more? No. I think that was the last of them. But it won't be long before the next. Na, mindjárt jövök, csak becsukom az ablakomat. Jól arra. Na, meg közben azt is látom, lefagyott a kamera. Már megint. Jaj. És még a beállítás sem cseszte szét. What did you find out there? The same as Sir Wade. Scores of Akashic. Well, wherever they came from, they're gone now. Our lookouts say the lowlands are clear. Hopefully we'll have enough time to lick our wounds. How many of your men were injured? A damn sight less than if you hadn't turned up. Thank you. It was a hard-fought victory. But as long as the skies remain dark, I fear the Akashic's numbers are only going to rise. It's not a matter of if the Horde will be back, but when. And whether that's sooner or later, we'll need to be ready. Sötét az éjszaka, vagy az égbolt, addig még tudja, hogy fognak jönni ilyen akasikus hordák. What do you say, Martha? You'd have more men to guard the rest. Well, when you put it like that, of course they can stay. És védék itt maradnak, hogy védjék a falut. Nem kaptunk ezért skill pontot. Ó, és... kaptunk a szobánkba egy ilyen sálat. Olyat, mint Védnek van. My lord, there's someone I'd like you to meet. Na, valakivel találkoznunk kellene. Oscarral. It is an honor to make your acquaintance, Lord Rossfield. I am Oscar. Oscar of House Murdoch. Oh! Murdoch. I wasn't aware the Lord Commander had children. Oh, he didn't. But his brother,
My father did. I am Sir Rodney's nephew. Ah. Nem tudom, emlékeztek-e? Még... Igen. Ő volt a főparancsnok a rozáriai hadseregnek, ő tanított minket. Még a játék legelején. És tök jó fej volt, meg apánk legjobb barátja. És ez az Oscar az ő unokaöccse. Ez tök jó. Well, go on then. It's not for me to ask him. Yes. So wait. Na, valamit meg akar kérdezni, csak félénk. If it please you, my Lord Marquis, might you take me as your squire? Az apródunk akar I would learn lenni. the duties of a shield from the finest. És a legjobbtól akarja megtanulni, hogy hogyan kell pajzsnak lenni. Jó, Lara. Köszi, hogy itt vagy. I'm sorry to disappoint you, Oscar, but I'm a shield no longer. Nor was I ever the finest. And Jaj, mert nem spending vagyunk time in the shieldek, és nem company is of an voltunk a outlaw hardly legjobbak. seems a fitting education for one aspiring to take his oaths. My Aunt Hannah once told me that a man is not defined by his title, but what he does in its name. Oh. You have accomplished much since taking on the mantle of Cid, winning no little honor in so doing. And I would sooner serve under an honorable outlaw than an unworthy shield. Not that Sir Wade and the other guardians are. I mean to say that, It's all right. We know what you mean. Hogy ugye mondta Clive, hogy hát ő már egy törvényen kívüli, és nem is volt ő a legjobb pajzs, de mondta Oscar, hogy hát Hanna nénikéje, ugye a nőci, akitől megkaptuk a ruhánkat, apánk volt ruháját, ő mondta azt, hogy nem a cím számít, hanem az, amit az ember tesz azon a címen. És hogy inkább egy becsületes, törvényen kívülitől akar tanulni Oscar. Hello there. General Kenobi. Szia, Dodi! Szia! Mint hogy egy méltatlan pajzstól, de ugye így mondta, elkezdett mentegetőzni, hogy hát de Sir Wade meg a lángőrző is jók egyébként. Only so much the boy can learn from me, my lord. But a squire. Would that really be so bad? You were a squire once. And I'm certain Sir Rodney would approve. Mi is apródok voltunk egyszer. Know that I'll show Mi you as újság, much Dodi, hogy leniency as your vagy? uncle showed me. I would not have it any other way. Yay! Na, csatlakozott hozzánk Oscar. És akkor most jövünk ide. Dolly Millba be. Jól van, Lara. Köszi, hogy itt voltál, és jó streamet neked is. És tudod már, mit fogsz rajzolni? Is much more formidable than your uncle. Should I be worried? You haven't been introduced. Jill, És elárulod? Clive has told me much about you. All lies, I'm sure. Your Stolas said that Dalamil has a bandit problem. Indeed. Although you're a little late. They left with our food and guild days ago. Any idea where they went? The desert's a big place. Your guess is as good as mine. Ó, wow! Érdekesen hangzik. More immediate Múmia concerns. muffin.
Nagyon-nagyon kíváncsi leszek rá, hogy milyen lesz. Biztos jó. Let's just say Ja, azaz, tuti. yet to reach a consensus about how to solve Dalimil's little problem. And at this rate, it won't be the actions of the bandits which prove to be our undoing. It will be our own. I've tried reasoning with the dissenting parties, but even the desert hare has limits. Mire gondolsz, Dodi, azóta nem... What makes you think they won't? She makes a fair point, Sid. Azóta nem állítgattam az OBS-t, ha arra gondolsz. És abszolút figyeltem arra, hogy mi a küldetés, mert elképesztően érdekes és izgalmas volt. Elkitartás, Dodi, majd a munkához. You wouldn't talk like that if it had been your men whose throats were slit. Blood for blood, it's the only way. We hire mercenaries and have them mount the bandits' heads on our walls as a lesson to the rest. And what happens when those mercenaries are slaughtered like your men? Are you going to hire more? We're better off using that coin to buy food and supplies. If we hire mercenaries, the only thing we're buying is the bandit's ire. And you cannot fill empty bellies with that. Do you hear me? But what happens when they come back? Maybe it'll be your throat that's slit. That's enough. Both of you. Any more of this and I'll throw you out myself. Come back when you're ready to talk like adults. Victor. What's he doing here? Ki ez a Viktor egyébként? Sid. And Lady Jill. Oké. Igen, igen. Látom, Jodául mondtad. What brings you here? Vagy hát I was about írtad. to ask you the same thing. Costness is in chaos, and the markets have all but ceased to operate. The Briar's Kiss here in Dalimil is the only place I can reliably obtain supplies. I was here to do just that when Master Lubor told me of his troubles. He thought I might be able to talk some sense into these fools. But if you're here, I suppose his patience must be waning. Who are those people? Those were the thorns in Lubor's side. And the reason this place might be headed the same way as Costness. It's these accursed skies. The darkness is enough to drive a man to madness. Or an entire city, for that matter. We're still working on the skies. But in the meantime, perhaps we can find a solution to Dalimil's problems. I hope so. For all our sakes. Jó, jó, Dodi. Jó ügyintézést. És köszi, hogy benéztél. Na! Ezt már meg tudom csinálni. People take notice of wealthy men. Shouldn't be too hard to track down characters. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a százas Csír 100, ezt azért itt hagyom Dart 40 HUG. HUG. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a százas csírt. Igen, Ignácot keressük. Haven't we had enough fighting? My reputation will be ruined. Ez egy mellékküldetés Calm lesz. yourself, Lord Ignac, I beg of you, before you do yourself a mischief. Pardon the intrusion, but... Out! Get out!
I paid for these rooms so I wouldn't be disturbed. Leave me be! Please, allow me to apologize. His lordship is going through a difficult time, and he's never been fond of guests arriving unannounced. Radim! Get rid of the filthy oaf this instant! Very good, Lord Ignac. Mm. Would you mind stepping Ezt a outside for a csávót moment? kerestük. Nagyszerű. I'm sorry if I've caused you any trouble. That? No, no, no. That's just how his lordship is. Though the morning's events have left him somewhat fractious. He has been dispossessed of his luggage, you see. Ellopták a The csávónak thieves a also made podgyászait. away with a considerable amount of coin. Pénzt is. Coin the innkeeper will soon be keen to collect. I don't suppose a certain blade was among the stolen items. A single-edged sword. It was purchased from a merchant friend of mine. Ah, you know Lady Karen. Yes, I'm afraid it was. És a kardot is And elvitték. I'll retrieve Lord Ignac's luggage. But I have one condition. You have but to state it. You are welcome to anything that is within my power to grant. I want an audience with Lord Ignac. A few minutes should be enough. Then I'll be on my way. A condition I would be a fool to refuse. I don't suppose you saw where the thieves went. I did not, no. Though some discreet inquiries made on his lordship's behalf mean that I know where every ill-gotten coin in Dalamil is set to pass through that disreputable... And that's where I'm heading. I shall speak to Lord Ignac in your absence, and arrange... That will be very kind of you. Farewell. Oké, szóval megtudtuk, hogy a világ másik végén vannak a tolvajok. Valami bad volt, Bandit's bad. Bandit's bad. We cannot let those A thugs get hely away. neve. With this, sell swords are what we need, as many as the town can afford. Mondom én, hogy a világ végén van. Jó, akkor nem csináljuk. So, you see my predicament? What I saw was a room full of people who were angry and afraid. And with good reason by the sound of it. But if left to smolder, that anger and fear could set the entire town alight. My thoughts exactly. What to do? Both sides wish to protect their homes and livelihoods, if only they could agree on how. But as long as they are divided, we are vulnerable. And if there's one thing bandits like, it's an easy Megosztottak target. az emberek, ez ideális a tolvajoknak. What would Vagy Sid the banditáknak. outlaw say? Igen, mit kéne csinálni? Well, if it were my namesake, he'd let them choose for themselves and be on hand to pick up the pieces when it all went wrong. That sounds like a recipe for disaster. A recipe for disaster is precisely what it is. But perhaps, while it's plain neither Conrad nor Natalie will countenance the other's proposal, it may still be possible to make them doubt their own. Rá kell jönniük, hogy ezzel kell dolgozni. Before presenting them with a third option. And that would be? To pool our resources and save the city ourselves. Why, when all that fear and anger can be directed at the bandits? Igen, és hogy ne egymással hadakozzanak, hanem a banditák felé fordítsák a félelmüket és haragjukat. See if you can't convince him of his fault. As you wish. Your faces are not well known, and Again? don't worry, Victor and I will do most of the talking. You need to play along. What he means to say is yes. El kell őket kísérni, hogy beszéljenek az emberekkel.
trick, Conrad. Most, hogy így léptettem a szövegeket, de annyira Here she is. nem izgalmas. Lady of the Spear, Igen, Conrad. itt vagyunk. May I introduce you to Jane, commander of the Red... Igen, A pleasure, my bemutat lady. minket a Jill. Pleasure is all mine. As I told you, I summoned De the commander here from mercenary Canberra to zsoldost inquire mondott, about a contract. hogy Jill az, Victor és says hogy you Jane told a him no. neve. That there aren't any men left to hire. Is that true? True as the crystals cracked. Nobles came and claimed every last one worth his salt. And not just from us Red Wings. You know of the 7 high houses. There must be 2 swords assigned each one. Granted, we have a few boys left. If it's boys you're looking for. Well, Conrad, are you saying that Dalamil's finest cannot defend this town better than a gaggle of that a band of beardless youths could better avenge the deaths of your brave men than you yourselves? Absolutely not. We'll show those bastards who they're dealing with. Megmutatjuk a banditáknak. I can't believe that actually worked. Conrad's not what you call the brightest candle in the crypt. Ó, micsoda jó hasonlat! Nem ő a legfényesebb gyertya a kriptában. Szép. And why I had you do the talking and not Sid. Well played, my lady. Igen. Ügyesen játszotta a szerepét Jill. My shop. If I had my pickaxe, I would... I mean, it may still be possible to buy something. Ah, here he is now. Natalie, allow me to introduce Lord Underhill of Randalar's prestigious League of Merchants. Igen, minket meg egy kereskedőnek állít be. At your service. Underhill. I was just telling the good lady of our conversation, my lord, and how you were lamenting the state of the capital's stores. Lubor says that not only are the granaries almost empty, but that war and the blight mean this season's harvest won't be enough to fill them for winter. Indeed, certainly that is the case. The nobles in the capital are buying up the city's stocks of barley and wine, driving the prices higher than most commoners can afford. It is only a matter of time before the peasants revolt. It is worse than I thought. If what Lord Underhill says is true, Igen, nagyon rossz a termés, nem esek fölvásárolják, ezért drága lesz, a parasztoknak föllázadnak, mert nem tudják megfizetni. Dissuade our more bellicose citizens from seeking vengeance. I sense Conrad is not wrong in his assessment of the bandits' likely return, which means that now, more than ever, we will need to secure what little we still have. Food, weapons, herbs, everything. If our humble town is to endure not only this hardship, but those that are... All right. If it will help to protect my home, I'll do it. But you needn't have gone through this charade. Thank you, Clive. Your performance was nothing if not workmanlike. She saw right through it. I didn't say it was good, merely that it produced the desired effect. Nem volt jó, de legalább hatásos az We'll előadásunk. be back at the Briar's Kiss, and we shall see what we face. I'm not convinced our roles in this ruse were entirely necessary. It appears I have no choice but I don't know. Conrad seemed quite taken with you. Mummy, I'm scared. Mumi. Múmia, meg vagyok ijedve. Bocsánat. Most próbáljunk meg kimenni. És megcsinálni ezt a mellékküldetést.
Egyébként, ha ide elutazunk, akkor onnan gyorsabb. Fly, Ambrosia. Whee! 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 Annyira cuki. De mondjuk itt ilyen epikus jellegű zenének kéne lennie, nem? Ahogy így megindulunk és megyünk. Sapkadunk a kis szárnyunkkal. Tök érdekes, hogy nem a mi karakterünk megy elől, és mutatja az utat. Itt meg banditákat keresünk, itt vannak. Ó, ott egy nagy fiú. Bedmaker. Átkészítő. Au. Jó, nem szórakozok most a megöflerrel. Szeged! És halt. Ennyi! Meg egy ban-bi. This must be Ignac's luggage. Nothing seems to be damaged. All right. Let's get it back to Dalamel. És ugye visszateleportál minket most Dalimilba. A fogadóba, ugye? Ugye? Nagyszerű. I hear I have you to thank for the return of my effects. What should I call you, my good man? Wyvern. Glad to make your acquaintance. A formidable name indeed. Well, Wyvern, I appear to be in your debt. Redeem here tells me you wished for an audience. Is that all? A few moments of your time should suffice, yes. You're a peculiar fellow, Wyvern. All right, speak. Master Wyvern was wondering if you could tell him about a certain single-edged sword you recently acquired. Igen, a kardról beszéljen. Work of art, that one. Karen drove me hard on the price, but I would have sold her Radim here to get my hands on that sword.
It was made in the Outer Isles, far beyond the Twin. Külső szigeteken And csinálták. is used exclusively by the practitioners of a unique school of swordsmanship. Különleges kardforgatók No használják. combat should ever exceed a single strike, and hone their blades to such perfection that none ever does. Each sword is made for that one perfect stroke, and for that stroke only. They crack upon a second blow. Egyszer együttésre Brutal sort használható. of beauty to it, really. But how do they hone such an edge? Fine. A kard utána eltörik. Why, they use a whetstone, of course. Fenőkövet használnak. Whetstones, rather. A Fenőköveket. whole array of them, ranging from the coarse to the fine. 10,000 licks with the sharpening stone, then 10,000 more. But it is the final stone which lends the blade its legendary sharpness. Több A tízezer. mineral quite foreign to this great realm of ours. Igen. Használják a kardon a fenőkövet. Húzzák végig fenik. Vagy mi? Wyvern, it occurs to me that my little lecture is hardly equal to services rendered. Take this, together with my regards. The very stone of which I spoke, far rarer among collectors than even the blade itself, and a far more fitting payment. Thank Egy you. fenőkövet. Pardon the intrusion, my lordship. However, it is long past time we prepared ourselves to depart. So it is. Igen, I am indulnak. locked in bitter competition with a rival collector of curiosities. I am one step ahead of the unscrupulous scoundrel, but he is half. And there are many other collectors out there. Igen, gyűjtök. Gyűjtökről Too beszélnek. many to count. Túl But sok only van. one do I consider my Nem ez is -e Lord Byron Rothschild. Nagybácsink. perennial thorn in my side. I can imagine. Farewell, Wyvern, may our paths... Radim! We mustn't go... Jó. Indulnak. I think his lordship is rather taken with you, Master Wyvern. Oké. Coming, my lordship. Igen. Oké. Trust Uncle Byron to find such an interesting rival. Now, let's see what Blackthorn makes of this whetstone, shall we? Szia Zsolt, szia! Mi újság? Igen, visszamegyünk oda, leadjuk ezt a küldit, hát ha kapunk belőle valami jó cuccot, ami már segíthet a főküldin. És akkor így legalább végre kipipálhatjuk az egyik mellékküldetést, amit felvettünk. Még múltkor. Sorry for the wait, but hopefully you'll agree it was worth it. You learned something about that sword, then? I did better than that. A whetstone? Yes. But not one you'll find anywhere in Valisthea. No wonder I couldn't get the same finish on the grinding wheel. One hit and all done, eh? Might not be so bad if all you ever fought were duels. Good luck on the battlefield. Your second opponent would be your last, no matter how good you were. Even so, is there some way it could be used to give the curse breakers an edge? I think so, yeah. With this whetstone and the right kind of steel, I could probably even make a twin of the blade that rattled me. But there'd be no replacing this little rock once I worn it down to a sliver. I reckon we get a dozen swords from it, if that. Swords that the curse breakers wouldn't know how to wield properly, and that would see them through a single fire piece.
Nah, no point trying to copy that thing. Be about as much use as a wax anvil. But finishing our blades with a whetstone this fine, now that's something to consider. And what's finer than fallen masonry, eh? Or more hard-wearing, for that matter. Just imagine it. Good Valisthian steel with an edge as sharp as any found in the Outer Isles. I won't make a copy, nah. I'll make something much better. Nem egy másolatot fog csinálni, hanem valami sokkal jobbat. Just don't push yourself too hard. Don't you worry about me, sunshine. I've been working day and night since I was half your age, and I'll still be here when you're long gone. Hey, thanks, Clive. I mean it. I owe you one. August too. It's good to know someone's looking out for me. You'll be happy to hear you said that. And I'll see that my debt to you's paid. First new blade I make's got your name on it. You come and find me when you've got the materials. Oh! Right. I will. Kapunk tőle majd valami bacókardot. Csak ahhoz össze kell gyűjtenie a hozzávalókat. Az Excalibur. Really. Igen, sejtem egyébként, hogy ez lesz az a nagyon OP kard, amihez Nessai csinálta annó a vadászatot. Én vadászatokat. Szia, Enci! Szia! Mizu, hogy vagy? Oké. Igen, ilyen epic card, olyan epic card. Mit tudom én? Rosszabb, mint ami most van. Nagyszerű. You're rubbing me blind, you know. Na, mi baj, Enci? Végre itt a nap vége. Van jó kis, remélhetőleg jó kis streamecske. Good. Both Conrad and Natalie have somewhat gracefully accepted their new roles. Oh, jó bulás. They may even learn to. Time no longer appears to be the luxury it was before lunch. I take it your scouts found the bandits. Megvannak a Technically, it would banditák? be the bandits who found my scouts. It appears they march for Dalamil as we speak. Dalamil felé jön az összes bandita. They don't just want food, they want the whole damn town. Nem csak kaja kell nekik, hanem az egész várost el akarják foglalni. Jó, akkor menjünk, támadjunk, haladj. Igen. I'm told the bandits march in two groups, one from the south and one from the desert. Két csapatban jönnek. Doubtless intended to stretch our already gossamer thin defenses. Very well. Jill and I will meet those from the desert. But what of the Mi a rest? sivatagiakkal megküzdünk, mi van a többivel? The rest, my friend, the city shall fight. Together. A többit a város The stakes I védi concede are high. Város győzi le. But if this does not unite Dalamil, Ja, ilyen Aladdin nothing will. beütése van a csávónak That is a lot of egyébként. faith to put into those who had their hands around each other's throats but a moment ago. Then it will be for us to see that their hands are kept occupied. I thought you might say that. We'll hold them off for as long as we can. And we will do the same. Oké, igen. Úristen, jön a banditák serege! Igen, két oldalról támadnak. Úristen, mi lesz most? Hát, beszélgessünk még egy kicsit, úgyis ráérünk. The women folk have come to welcome us. I'll take that one. He's all yours.
Igen. Leöltünk 3 icon, kisebb hadsereg nem okoz gondot. Én egyébként attól parázok, hogy mennyire OP lesz majd Odin, hogyha előtte Bahamutot kaptuk meg. Oké. Támadj. De... úgy támadja, hogy lássam, mikor támad, és ki tudjam kerülni. Jó. Úgy? Na még egyszer támadjatok. Ott is van a 4-es meg a flash. Szerintem egyébként az lesz. A szultán. Jön a szultán. Csak nem szültán. Bocsánat, ez szar volt, tudom. Jó. Na most, hogy így összegyűltetek. Az az enci, azaz. Drága, ott. Sasuke! Ott is van! Köszi a kiváltást, Enci! Most sok HP-je van, és az nem tetszik. Hű! Segítség! Mit nyomtam el? Hogy? Ezt. Igen, lehetséges, hogy egy picikét OP egyetlen egy enemire elhasználni a Mega Flare-t. De imádom. Úgy is van. Igen, menő Bahamut szárnya. Nagyon-nagyon tetszik. The townspeople. Could they have held out? I don't hear any fighting. What do you think? That we should hurry. Nem. Nincs új ruhája Clive-nak. Jillen meg már egy ideje ez van. Natalie, Igen. I owe you an apology. Ez volt a banditák seregének egy része. Mert ugye a másik fele az máshonnan támadt. You saved us, Conrad. You saved Dalimil. Igen, ők megkibékülnek. Mindannyian megvédtük Dalimilt, igen. Mindenki boldog.
Conrad seems to have had a change of heart. I'd say they both have. I take it from your presence that our visitors from the desert won't be joining us either. Pity. The plan worked, Sid. Jó, de most egy városnyi Granted, it kereskedő only nem took an sok army mindent of tudott volna bloodthirsty velük bandits at our csinálni. gate. Come now, Victor. Why quibble over the details? We are united, and that is all Így is that csoda, hogy matters. a felével As for elbántak. you, Sid, you fight considerably better than you act. I'll take that as a compliment. Egy pillanat. 500 képességpont, nagyon jó. Egyébként azt amúgy tudjuk, hogy Clive miért nem szívja magába Jill erejét? Sívát? Nem azért, mert hogy akarja-e vagy sem, Titán erejét sem akarta magába szívni, mégis megtörtént. Jill-el vajon miért nem? Jill szív, csak ő mást. Értem. Our friends seem to have things under control. For now, at least. Let's go and put Otto's mind at rest. És ott van ki a mellékküldetés. Na de jó. Három mellékküldetés is van. Nem, ehhez most nincsen idegzetem. Jó, rendben. Ability. Igen. Amúgy ezt a Gigaflare-t nem érzem annyira OP-nak. Ja, igen, Wings of Bahamut, ez a körös. A Megaflare. Igen. Ha ezt masterelem, akkor bár hogy tudom állítani. Aha. Igazából a küklop se rossz. Nem hiszem, hogy meghalna egyből utána. Más sem halt meg. Ebben. A limit break. De ezt nem ő irányítja, hogy kit szív ki és kit nem. Szerintem. Meg szerintem Bahamutból sem akarta Dionból sem akarta kiszívni Bahamutot. De szia, nagyon-nagyon szépen köszönöm a 20. hónapot. Hát szia, mi újság, hogy vagy? Annyira meglepődtem, hogy eltévedtem.
Éjszakásan? A kitartás neked is. Ott van újdonság? How may I help you today, Clive? Igen. Kapunk egy medált. És amiről nem tudjuk, hogy mit tud. You earned this. Come again. I may have more for you. Was wondering when you turn up. At ours from all our friends thanking you for your timely intervention. How is it you always Mindenki manage to megköszönte, arrive at just the segítettünk right neki. moment? Luck, I suppose. Any word on the rest of the realm? Let's see. Storm's still crying out for mother crystals. The nations are still in chaos. Chaos The van. skies are still the color of a kick in the kidneys 2 days on. So... Right. Clive, we knew this was going to happen. Well, not the bleeding skies part, but you take my point. Now's not the time to second guess yourself. Now's the time to visit the infirmary. Talia. Joshua felébredt. Thank you, Otto. Oké. Mindjárt meglátogatjuk az öcsit. Mindjárt. Nem, scriptet, hogy meglátogatjuk az öcsit. Oké. Itt van Joshua. So it was not Sylvester, but Olivier who served Igen, as Ultima's a puppet. kis Oliver volt And when a Dion learned Ultima of this, bábja. he sought to slay the fiend. És Dion meg Only akart for ugye his ölni. father to take the spear that would have freed him. Enough to drive a man to madness. Small wonder he hasn't stirred. I would be afraid to wake. Had I but reached out to him sooner, warned him of the threat Ultima posed. But now, both an empire and her prince lie broken. Hát igen, és azért az, hogy megölte az apját, Dion azért az megviselte. Nyilván. És mit tud Joshua Ultimáról? Ultima. Very little, I'm Nagyon afraid. keveset. Despite my best efforts. 18 years ago, as I lay buried beneath the rubble of Phoenix Gate, it was not death who came for me, but another. And it was while in my rescuer's care, I first heard. Amikor Phoenix kapu romjai közt eltemetve feküdt, akkor megmentették, és a megmentőitől hallott Ultimáról. És azóta őt kergeti. Igen, lehetséges, Enci. Nekem egyébként ez az ötletem. Jaj, Enci, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Nagyon-nagyon cuki vagy. Köszi szépen. Szóval... viszont egyébként nem hiszem, hogy Ifrit miatt nem szívja ki Shivát Jillből, bármennyire is furán hangzott most ez a mondat, hanem azért, mert mintha ez Clive-nak az ilyen tulajdonsága lenne, hogy ő ugye mitosznak hívja őt Ultima, és hogy ennek a mitosznak lenne ez a képessége, hogy magába szívja az összeset. Egyébként lehet, hogy ez is benne van, Enci. Hogy a Jill iránt táplált érzések miatt nem. Na, vagy kiderül, vagy már kiderült, vagy egy plot hole. Of Ultima. I've been chasing his shadow ever since. Ultima is driven by some deep, dark purpose, and for whatever reason, it would seem you
are crucial to his designs. Igen, valami mély, sötét stop at cél nothing to have vezérli, Even if that means toppling an empire. amihez Clive kell. What possible use could I be to such a creature? És nem számít, mibe kerül. That is one of many answers that have eluded me. Yet, őt I akarja. am certain of this. It is not mere chance. You were chosen for És a hogy reason. valami oka van annak, hogy minket kiválasztott. All dominants carry within them the might of an icon. Igen, mindenki egy Nigh limitless power that is at icont. once acutely limited. I wield fire, and only fire. A fene. And I only ice. 8 wardens for 8 elements. Igen, 8 őrzője 8 elemnek, igen, és hogy mindenki csak egy elemet irányít, úgymond. Joshua a tüzet, Shiva a jeget. But you, Clive. De én, igen. De te, Clive. You are different. Te speciális vagy. Your abilities begin with the flames of Ifrit. But they do not end there. Igen, Ifrit lángjait tudjuk használni. The fact Ifrit can even exist goes against everything we thought we knew of dominance. Perhaps És Ultima has maga been waiting Ifrit létezése is egy olyan dolog, ami felrúg mindent, amit a dominánsokról tudtunk. NC. Ez menőn hangzik. Has been waiting for one such as you. Igen, lehet, hogy Ultima olyas valakire várt, mint te, akinek a lehetőségei végtelenek. one such as you, whose potential is truly limitless. I've encountered that thing several times now. If it or he, as you say, needs me, why hasn't he claimed me as he did the boy? Igen, és Right, hogy hazard a guess. miért nem szállt már meg minket, hiszen már egy csomószor találkoztunk, mert ugye Olivért megszállta. I'd say the two of you are somehow incompatible. His Ti ketten mind not properly attuned to your body. Inkompatibilisek vagytok. Mind, awareness, spirit, call it what you wish. But I believe Ultima to be an embodiment of the concept. This is why I struggle and fail to contain him here inside me. Sorry. Igen, Joshuában van. With every setting sun, I feel my strength wane. And though the Phoenix's flames mend the prison I have made for Ultima, they do so at a cost. Hogy ugye Ultima nyilván ki akar törni Joshuából, de a Főnix lángja meggyógyítja, mert ugye Főnix. De hát ennek ugye ára van, nyilván. Illetve, hogy Clive elméje lehet, hogy túl erős. A teste nem megfelelő Ultimának, hogy így megszállja, és azért nem tette még meg. We must find a means to bring an end to him before I meet my own. És végezni kell Ultimával, mielőtt ő végez Joshuával. It was that or let him take Clive. And I've always had a soft spot for my brother. But that doesn't mean you should sacrifice yourself to save me. És hogy ez... Igen, hogy vagy Ultima, vagy... Joshua! Clive! It's Gav! There's an army of Akashic at the gates of Canver. Joshua nincs jól. Levisz a HP-jából 5%-ot. Enci. Well, what's the short of it? Tyre told you. The capital of the Free Cities is under siege by an army of monstrosities. The city guard are doing their best to stem the tide, but numbers ain't on their side. Canver. What of Lord Byron and Mid? Were they able to escape? No, but they're all right for now. They're hiding with Gav at midship.
We have to get them out of there. And we shall. Otto, prepare a Stolas. Tell Gav to stay exactly where he is. Understood. Vivian, what's the swiftest route to the Free Cities? A fast travel. That sounds like a question for the map. Look here. This road, through Tabor, Táboron should provide keresztül. the least trouble. Good. What a coincidence. Tabor is exactly where I'm bound. Joshua, bed is where you should be bound. Hogy Joshua is táborba megy táborozni, de hogy mondta Jill, hogy neked az ágyban kéne lenned. Jó, igen, ez így szarul jött ki, mindegy. You don't think I told him the exact same thing? Were Taya not such a talented healer, I would surely have been inclined to agree. But, thanks to her ministrations, I feel I may safely rejoin my attendant, who was to wait for me in Tabor if we became separated. Ah! Right, we travel together. Clive. If he stays close to me, he'll be fine. Velünk jön öcsi. Thank you, brother. I'll look after him. Ah. De most... Sose lesz vége a mellékküldetéseknek? Sose? Progress on certain quests. Aha. It's no longer limited. Jó. Szóval újra megnyílt a világ, de ki a fene akar ilyen izgalmas pillanatban mellékküldetéseket csinálni. Jó, amúgy leadom azt a Still alive, are you? Go on then. két szart. It'd better all be here. Már nyugodtan haladhatsz a mellékküldetésekkel. Igen, nincsen semmi gond, haladjál velük. Csak éppen gyors utazni nem lehet oda. Oké, jó. Köszi. Hát akkor megyünk ide. Középdormékia. It's like a dream. The four of us out walking like we used to. Oh, amúgy Enjoying this, igen. are you? Gav and the others could be in danger as we speak. You're right. I'm De sorry. most hadd legyen már Lieutenant is a érzelgős egy fine kicsikét. scout. If Campbell was attacked, she will already have begun gathering information. Öcsi. Tabor isn't far. We should pick up the pace. Na, gyertek. Úgy, Jill. Jill. Istenem, te... Úgy.
Hát így semmi nem látszik belőlük. Miért nem lehet brightness-t állítani? Csak azért is. Úgy. Ki tudja, meddig lesznek így együtt? És akkor most is mindenki kap csokobót? Aha. Egy csukrak. We can use the ruins to cross the ravine. Assuming they will allow it. The echoes have a will of their own. Jó, vajon engedni fogják, hogy átmenjünk? Tell us about Yote, Joshua. She's strong-willed, loyal, and deadly with a blade. Much like Clive, but with better manners. Jötte olyan, mint Clive, csak jobb a modora. És itt van útközben egy mellékküldetés. Thanks, girl. You're injured. Megsérültél. No shit, What Sherlock. happened here? Where Ether swallowed our camp. Okay. My own men did this. Az emberei There's a village átváltoztak. not far from here. Tabor. We can't let. I'll go. Thank you. Okay. Rest well, soldier. Bocsáss meg, Lord Kupka, hát ő már... Ő már megmúlt, de oké. You said the encampment was close. Let's hope the Akashic are still there. A csávónak az emberei átváltoztak én akasikus szörnyekké az éter flood miatt, és meg kell őket ölni. Good. I got here in time. Stay down. This one. Kill. Ó! Láttam Joshua támadását. Főnix szárnyakat. Úgy? Azt hiszem megvan. Is someone there? Please, I can't move my leg. That doesn't sound like an Akashic.
Ott van. Haldokló katona, You're with the nagyszerű. battalion? I am. I heard the fighting. Are the others? Taken Igen, care a of. többi kapta halt. One of your brothers in arms told me what happened and asked for help. Another survivor. Where is he? Igen, van még egy Tell túlélő. me. His wounds were too deep. Hát igen, sebei túl mélyek He was voltak. right to send you. Those things you slew are no longer my brothers. Tabor is safe thanks to you. Here, you've earned it. Ahhoz képest, hogy haldoklott, jó formában van, már nem azért. Igen, mit kaptunk? Oké. You seem familiar. Have we met? You must have me confused with someone else. Lehet, hogy őt láttuk egy korábbi küldetésen. Son of a whore. You're Sid. I was there in Cosnis when you killed my brothers. I was there in Rosalith when you killed my commander. Aha. Igen, hát öltük a társait, és nem boldog. My war with Hugo Kupka is over. I bear no ill will toward those who followed him. And what of my ill will? Coward! Draw your steel. Lord Kupka shall be avenged! Legalább lootot adott. Fine. If you insist. For Titan! Amúgy is megtámadott volna szerintem. You're in no fit state to fight. And this should be easy for you. Come on. Kill me! For what? The sins of your master. You and I have no quarrel, and I will not strike a man who cannot defend himself. Védtelen embert nem fogunk megölni. Lord Kupka told us of your crimes. You are an outlaw. A murderer, not some Man. Like you or anyone else. Kupkán mondta a bűneidet, egy gyilkos vagy, nem pedig egy ember, mint bárki más. Then go. Leave! Just know that I will find you, Sid. Someday. Meg fog minket találni egy nap. Okcső! Van egy jó pajtim, Ifrit, bemutassalak neki? Vagy majd bemutatlak neki, amikor esetleg megtalálnál, és dolgokat akarna, rossz dolgokat akarna csinálni. Akkor majd bemutattam Ifritnek. Time to fight. Nope. Annyira rossz egyébként, hogy ilyen sötét van. Have you been to Tabor before? There are a few places I haven't. Amúgy már nem az érdekel, lehetne kicsit kedvesebb Joshuával. Joshua? There is a residence just inside the city gates. She awaits us within. Obelisk aktiválva. Bót. Jó.
My Lord Marquis, it is an honor. I am Yote, Knight of the Undying, charged with the protection of His Grace Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix. Of course. It all makes sense now. Would you care to elaborate? Igen, azt jól lenne, ha The elmagyaráznak. Undying are loyal servants to the ducal throne. Ezek az Undyingok a Ducal Throne, a hercegi trón hű szolgái. Ők mentették meg House Rosfield. Jó, nem érdekel. A member of the Undying, a secret society sworn to protect and serve the Rosfields of Rosalia, and the dominant of the Phoenix, who is always born in their line. After her order, he rescued Joshua Rosfield from the ruins of Phoenix Gate and nursed him back to health. Yote was tasked by her order to accompany and protect him on his journey to uncover the truth of Ultima. Aha! Szóval van egy titkos társaság, az Undyingok, meg nem halók, mondjuk, akik arra esküdtek, hogy megvédik a Rosfieldeket és a Phoenix dominánsát, aki ugye a Rosfield családba születik. És ők találták meg Joshuát, ők mentették meg a Phoenix kapunál, és a Jotét bízták meg azzal, hogy legyen az útitársa és védelmezője a Joshua útja során. Oké. Or more specifically, to its heir. They have served our family for generations, albeit from the shadows. A sötétből Since their inception, they szolgálták have been tasked with the preservation and enactment of the rights of a családot. ancestral communion. After the events at Phoenix Gate, it was the Undying who delivered me to safety. And since the day I left Rosaria, Yote has been my constant companion and protector. Without her sword, I would not have survived my journey across the realm. És hogy nélküle Joshua nem élte volna túl az utazást. Lady Yote. You saved my brother. I owe you a debt I can never repay. Megmentetted az öcsémet. I but did my duty. Tartozom neked, de ezt Tell us nem what you've fogom tudni discovered. visszafizetni. Your Grace, it is as you feared. The vessel we spied off the coast of the Crystalline Dominion on the night of her fall. It was the Einherjar. Beyond any doubt. The Black Galleon. Joshua, the Einherjar is the Royalists' flagship. What business would they have in the Dominion? Upon learning of Waloed's involvement in recent events at Drake's Fang, I sensed the malign influence of Ultima, and bid Yote and the Undying look into the matter. We have reason to believe that the Black Galleon weighed anchor shortly after the fighting began, and set a course due south. For Canva. Then it is Waloeda knights who besiege the cities. What is left of them, yes. And the Black Galleon sails at but one man's behest. Barnabas Tharm. Oké. Most megpróbálom összefoglalni, mert ennél úgyis elfelejteném, hogy miről van szó. Szóval, amikor a Crystalline Dominion
elesett, mármint az a kérdés, te, ugye amikor Bahamuttal harcoltunk, akkor látták az Einherjar nevű ö, az Einherjart, a Valut királyság zászlós hajóját. Ugye az Odinnak a hajója, Barnabás királyé, és az délre ment utána, a harc után a Canverley városhoz, amit most ugye megtámadtak az akasikus lények, és amiért mi is oda tartunk, hogy Gavot, a bácsikánkat és Midet onnan kiszabadítsuk. Megmentsük konkrétan a várost, és pontosan oda megy Barnabás is. Vagyis hát a valódi sereg egy része, legalábbis az a hajó egészen biztos. Szóval lehet összefüggés a között, hogy Barnabás odament, Barnabás hajója odament, és hogy megtámadták azt a várost. Mindeközben. De Agora. Canverley szabadvárosa. Are we truly safe here in the Agora? The city guard have been paid, if that's what you're implying. All the more reason for them to run. Well, you are free to leave, Lord Minister. Azon tanakodnak, hogy biztonságban vannak-e. Markets abandoned, warehouses aflame, blackened hulls choking every port in the capital. Canva is ruined. The realm teeters on the brink of chaos, and all you can think about is commerce. Piacok lerombolva, vagy elhagyatottan, a warehouse raktárak lángokban, és az összes hajó elpusztult. Forgive us. We were not aware Dalmekia now subsisted on charity. How dare you? És itt a Dalmek miniszter. Ez meg a... Distinguished members of the council. Herbert? You must forgive His Majesty this intrusion. What is the Igen, itt van Barnabas meg a Lord Commandere. A trifle crowded, but I fear it will have to serve, my liege. Very well. My colleagues, do you not see? The king, he has come to save us from the Akashic. A király azért jött, hogy megvédjen az akasikusoktól. Hát, hogy ő hozta őket. Here's a gift from the heavens, divine intervention, our very salvation. Menjek ajándék, a megváltás. We would be most willing to negotiate a fair price for services rendered. Fools! Your ignorance unbecomes you. Your Majesty, correct me if I'm wrong, but I would swear that the fiends washing the cobbles of Canva with the blood of her citizens wear the colors of Walud. Ha! So you do not Valud deny színeit it. viselik Guards, fetter them and see our guests to azok the az dungeons. akasikusok. Enough. Bocsánat, hogy megállítom. Komolyan azt hitték, hogy le tudnak győzni egy dominást. Pathetic creatures. That you should imagine yourselves worthy of salvation. Szánalmas teremtmények, hogy azt The girl is gondoltátok. still here, somewhere in the city. Hogy azt gondoltátok, hogy méltóak vagytok a megmentésre.
És hogy a lány még itt van valahol a városban. Mindent keresi esetleg? Her late father's hubris. A consciousness to which Mythos is inextricably bound and inexorably drawn. Ezek amúgy ultima See that he szavai. is made welcome. Yes, Your Majesty. Ultima beszél így. Come, Mythos. Mert ugye Ultimának most az lett a Surely célja. the prince's light cannot have sated you. Most az lett a célja, hogy az összes Bond kapcsolatát ugye az emberi lénnyel, vagy emberekkel So then, elvágja. how long has Waloed been under Ultima's control? How long indeed? Based on what we know of Barnabas's actions. Mert hogy akkor megszűnik valószínűleg Clive-nak lenni, és akkor lesz Mythos, és akkor Ultima el tudja foglalni, mert gondolom akkor lesznek kompatibilisek. És igen, egyébként kérdés az, hogy a Waloed mióta van Ultima hatása alatt. I would guess some few years, mayhap more. Mi az a mayhap? To what end? What does Ultima want? The tapestry. Show them. Valamit megmutat nekünk. Igen, ezt láttuk már. Többször is. By the flames. Phoenix Gate, Drake's Breath, and now here. But what is it? It is old, ancient even. Naught remains of the faith it represents, save what can be gleaned from the image itself. None could tell me what the one in the apothecary meant, even the Undying. But I believe it may be the key to discerning Ultima's purpose. That figure in the center, the one beneath whom the icons congregate, that I believe to be Ultima. He is a god, or at least godlike. His very existence beyond our ken. The icons, and by extension their dominance, are meant to be his subject. Aha, szóval, hogy az az ábrázolás lehet a kulcsa ennek az egésznek, és hogy Ultima egy ilyen isten jellegű lény, és az Eikonok elvileg az Eikonoknak, és ugye ezzel együtt a dominánsoknak az szolgáinak kellene lenni. És ugye Barnabás elfogadta ezt a szerepet, ezt az alárendelt szerepet. And while some, like Barnabas, have accepted this role, others have rejected it. De hogy mások ezt ugye Which is visszautasították. rather inconvenient, as it appears he needs you most of all. And gods don't like to be disobeyed. No. És az istenek nem szeretik, ha nemet mondanak nekik. Clive, Engedetlenek. may I tell Yote of the lake? By all means. Yote, I will be accompanying my brother to the free cities. Whilst we are afield, I would have you watch over those Clive has made his wards. Omielos delan tuisag ilith. Though well concealed, the hideaway lacks trained fighters to defend its occupants should they be discovered. But it is my duty to... As it has ever been my brother's duty, remember. If that is your wish. Jótét visszaküldi a rejtek helyre. But please be safe. Ja, hogy azon a tónál, oké, leesett. Mert megkérdezte Joshua Clive-tól, hogy elmondhatja-e, hogy mi van a tónál. De oké, igen. És ugye, hogy Joshua velünk jön, Jóta meg menjen vissza.
aught were to befall you, You have my word. És ugye, hogy Clive-nak is ugyanúgy az a feladat, hogy Joshua-t védje, mint Joténak. Farewell, my lord, my lady. We are in your debt, Yote. Let's find our friends. It's plain she cares for you very deeply. And I her, which is why I had to let her go. De most nem már... Ah. Are you buying or selling? Van nála is zene. Anything else? Go safely. Igen, ez a jaj, nem már, ezt arra értem, hogy lehet haladni a melléksztorikkal most már. Most már lehet fast levelni is, gyors utazni is. Tehát levelni. Ezt aztán még soha nem mondtam így. Viszont rohadtul érdekel a sztori. És valamit akartam. Basszus, mit akartam? Mit akartam? Tudom. Ezt, please. Jó, ezt az egyet megcsináljuk, hogy eltűnjön onnan a jel. Bocsánat, nagyon zavar, hogy ott van. És akkor csak a fő küldetés lesz meg. Ami rohadt érdekes, meg izgalmas, végre. Hogy a fő mellékküldiket megcsináltuk. Hát ez a játék ilyen, most... Igen, nem lehet mindig minden nagyon magas izgalmi szinten, mert hát... Clive, we weren't expecting you. I wasn't expecting to be, but it seems we still owe you a Igen, a considerable amount of tartozásunkat coin for your help, akarjuk and ugye though I doubt rendezni. it's what you were expecting. We were hoping you'd take... Okay. A star, Ruby? I can't accept this. It's worth at least twice what you owe me. More if you can find yourself the right buyer. Think of the difference as interest. Interest? If word got out I charged that much, no one would ever borrow from me again. Anyway, why are you the one here asking me about this? I'd have expected Otto. Bit much sending the Lord Marquis out to settle your debts, isn't it? The old goat working himself to death again. Something like that. Most days I think he's the only reason the hideaway's still standing. Same as always, eh? Back when the place was nothing but a twinkle in the eye of a recently retired Lord Commander, word is he was the first one Sid reached out to. Probably knew that without his strong arm and level head, the idea would never get off the ground. Sid may have been the face of the hideaway, but Otto's always been the backbone. And when Sid passed away, we were all worried that would be the end of it. That Otto would just give up. His death was hard on everyone. But it must have hit Otto hardest of all. But he didn't give up, did he? Quite the opposite, in fact. If I recall, he was the one who nominated you as Sid's replacement, and rallied the rest around you. I reckon what he saw in Sid, he saw in you too.
And don't we all? Doesn't hurt that you're half as stubborn and twice as handsome, neither. That, and you keep good company. I suppose I do. Hát igen, Otto viszi a boltot, ő vigyáz legjobban a Hideaway-re. Nélküle ez nem lenne sehol, széthullana az egész. És hogy ő jelölt minket a Sid, hogy vegyük át Sid nevét. Nothing like a little unrest to fill the coffers, eh? Let the dame hear you say that. Azt hitte az a láda, hogy nem látom. Volt benne egy kis fekete vér. Nem, még nem volt elég, igaz? There were ghosts at the gates not days ago. És akkor Isabelnek is visszük. És hogy az a rubint, amit odaadtunk neki, az kétszer annyit ér, mint a tartozásunk. Ja. Milady. Igen, hoztunk ajándékot. Whatever. Oh my. Clive, you Igen, really értéket az have outdone yourself. Ajándék. Otto asked me to give it to you. To settle the Hideaway's debt with the veil. És hogy az tartozást... compensate you for the time it took us to do so. Igen, tartozást rendezzük. You disappoint me, Clive. I thought you might finally be warming to me. Tell Otto he can keep his baubles. I tried to tell him as much the first time around. The man owes me nothing, nor does the Hideaway. No. My contribution to the restoration effort was made freely and willingly. Oh, that's okay. It was the least I could do. You once told me Sid did you a kindness. I'd like to do the same. Please, accept it. For my De azt sake. mondta... And for Otto's. For all of us. Azt mondta Isabel, For all you've hogy önként és ingyen is segített a Hideaway helyreállításában, és hogy nem kellett volna, nem kell neki az ajándék, de hát fogadjuk el, vagy fogadja el. Otto is lucky to have you, Clive. Mert hogy I doubt anything kedvesek could vagyunk ever replace vele. his son. But you and the others at the Hideaway are the closest thing he has to family. Otto had a son. Ottónak volt egy fia. Long ago, yes. Sid told me Otto lost him when he was just a boy, and blamed himself for not being able to stop it. I don't know how it happened, whether there was anything he could have done, but it was clear that it weighed heavily on him. I didn't know. How could you have? I doubt anyone did. Besides Sid, I've never met a man more keen to bear his sorrows in stoic silence. An ill habit, given that both have always been surrounded by friends desperate to help them. I'm beginning to see that. Oké, és Noble akkor wants most... to know the stones were delivered. If he's still with us. Gautének mondjuk meg, hogy elvittük a rubintokat, hogyha még az élők között van. Mert hát ő ugye Caronnak vitte a rubintot. Did you see that? Tell me you saw that. És ugye Gaute miatt volt ez a nagy késedelem. Goat. Still alive, I see. Goat. So Lady Karen accepted the ruby. About that, I tried my best, but she was just too stubborn to take it. She Nem threw it right fogadta before el. my face, in fact, and told me I could stick my stupid stone where the sun don't shine. És hogy dugja Karen fel refused payment. dugja fel a rubintot oda, ahova nem süt a nap. I hope it wasn't something I said. I'm sure you were as tactful as ever. Let me see what I can do. Wonderful. I hope you have better luck than I did. És hogy Caron nem fogadta el a fizetséget.
Hát milyen kereskedő az ilyen? Úgyhogy tennünk kell vele egy próbát. Ah! Mindless though they are, an Akashic horde large enough to besiege the free cities is not to be trifled with. We must proceed with caution. Okay. Lady Karen, Goad tells me you weren't happy with our offer. Would you prefer the debt was repaid in coin? What debt? I don't recall lending any of you lot me hard-earned gil. I may have tossed a talent or two in the Hideaway's coffers, but those were donations, and you can hardly call it charity if you go asking for it back. Ő is jótékonyságból adta. But one good turn deserves another. And our circumstances have changed. Surely you wouldn't shun the gratitude of a pauper who happened to have become a prince. Oh, so you're a prince now, are you? Fine. But I'm selling it and taking what I'm owed, then you're getting the rest whether you like it or not. Jó van, elfogadja, eladja, az ő részét leveszi, de a maradékot megkapjuk. Akár tetszik, akár nem. Így mondta. Where'd you even get this? A decent trader might nab 1,000 talents for a star ruby. A canny one, meanwhile, might claim it were nicked from the belt of Sid the Outlaw himself and ask twice as much. Might be I already have a buyer in mind. Might be you even know her. A fine continental maid whose beauty's only eclipsed by a guile in commerce. You wouldn't mind, would you? Not at all. Just be sure to tell her that it's always a pleasure doing business. I hear you ended up delivering all 3 stones. Thanks to this lump. I sometimes wonder what I pay you for. Speaking of which, I still haven't been paid last month's wages. Oh, so you remember what's owed to you then? Get your ass behind that disc of yours and don't get up before those ledgers are square. Right away. Bezzeg arra emlékezett, hogy a múlt havi fizuját még nem kapta meg. I've seen that before. Yeah. Plenty of time. De azt elfelejtette kifizetni ugye a többieket. Az bezzeg nem olyan fontos. It was the only goblet Sid ever used. Oh. Either out of habit, or because the filthy sod couldn't be bothered to find a clean one. Azt a kupát használta I knew so Sid. little about him. Like most people. Martha and the Dame both seem to have fond memories of him. I bet they do. How long did you know Sid before he... Milyen régóta ismerte Sidet? 20 éve, mielőtt meghalt volna Sid. Back in the day, I was a purser on a trade ship, which is where I met him. He bought passage to, I forget where. But having nothing better to do on the long nights, we set up drinking island rum till the morning bell dragged me back to my duties. Quit my post not long after that, on account of making a fine maiden's belly fat. But me and Sid stayed close, promising we'd one day sail the seas again. That was before fate stepped in and said she was having none of it. The magic woke inside my son soon after his first name day, and there was no hiding his knack. Couldn't you and your family have... My family were the ones who summoned the constable, wanted the monster taken away. I couldn't turn my back on him, forget what I felt, and I couldn't for the life of me understand how they could. Luckily, Sid was of the same mind as me. It was him who stood beside me when all I wanted was to tear the whole world down. Him who cried for me when I had no tears left of my own. Him
who swore he'd do everything he could to stop it from happening again. And he was true to his word, too. Left the Royal Army once and for all. His ranks, his ribbons, gone. Just like that. Threw away everything he had. All to right a wrong that no one else had the courage to face. I knew then I'd follow that man to the ends of the earth. Wow, ez egy tök jó sztori volt, amit elmesélt. A fia bearer volt. He was always too clever for his own good, was Sid. Saw the world for what it really was, while the rest of us were content to go along with the lie we were De shown. rég láttam már Sidet, basszus. And it can't have been easy, bearing that burden alone. Igen. But he didn't let it stop him. He never lost faith in what he believed was right. And that gave us faith in him. Faith he'd steer us true. So I swore to myself that I'd always be right behind him, ready to catch the stubborn sod, if ever he should fall. But I couldn't even do that. Ignore me. Just the ramblings of a tired old man. Leave that lot. I'll tidy it up in a bit. This is Sid's handwriting. Dear Otto. I may be drunk, but I wanted you to know this place would be fucked without you. Love you, you grumpy old sod. Aww. This note. What about it? Sid was right. Without you, we'd all be lost. Nélküled mind elvesznénk. He should have bloody well said so then. Just once. Before he went. Csak egyszer ezt elmondhatta volna. Why would he? Him or anyone? I'd only have told him to piss off. You're wrong, though. Both of you. It was never just me keeping the hideaway afloat. De hogy nem csak rajta múlt a rejtekhely egyben léte, hanem mindenkin. I just shoved people in the right direction. I barely seem to be able to do that anymore. Ő csak jó irányba irányítja az embereket. Would you rather go at the helm? Well, maybe I've got a few more years left in me. I'm going to hold you to that, Otto. Before you go, Sid would have wanted you to have this. Na, megkapjuk a kupát. This will do me just fine. Ez a nót elég Thanks emlék lesz. for the ray of sunshine. I'll see if I can't pay you back. Already have.
Oké, ez egy jó küldetés volt. Ez tetszett. See the goblet. Igen. Jó. Oké. Szóval. Folytassuk utunkat Kenverbe. Opportunity beckons. Who among you is bold enough to heed? Cyril. How fares the search? Well, Your Grace, my report shall be with you ere long. Ah, yes. Yotei is otherwise engaged, at my behest. And the duty of wardenship? Fulfilled. For as you see, I've been reunited with my first shield. Igen, I am Cyril, Knight of... a védelmi feladatokat most már az első pajzs látja el. Oh. Undying and bearer of the Ő is egy ilyen charged undying. with chronicling the mortal deeds of His Grace, Joshua Rosfield, keeper of the flame of the Phoenix, Ilyen and rightful történetíró. Archduke of Rosaria. I entrusted Cyril here with overseeing the investigation into Ultima's origins. Findings from his brothers and sisters afield are delivered here to be collated and catalogued. Just how many Undying are there? Not nearly enough, milady. Yet we are glad to give our all in service to the Phoenix. Such is, and has ever been, our creed. I see. You have your associates, I have mine. But you may now think of them as ours. That won't be a problem, will it? The Phoenix is our sun, and we but the shadows that quicken in his radiance. It is from the darkness that we serve. Jól örkölés, de... Of him, and now you. Pray accept this token. Oh. Phoenix Dawn. For as long as you bear it, members of our order will reveal themselves unto you. Igen. If there is nothing further. No. You are dismissed. Your Grace. És ha tudják, Clive-nak is megvannak a saját emberei, úgy Joshua-nak is. We'll talk about this later. Erről később még beszélünk. Cyril seemed very, You certainly keep strange bedfellows, Joshua. Bedfellows? The free cities under siege? Nyilván a rossz irányba indulok el. Nyilván. Orcs. Let us be rid of them. Over here! Get him! Over here! All yours, Torgal. This one. Get him.
3 sivatagi rózsa. Nagyszerű loot. Itt is orkok? Igen. Stay down. Igen. Level up. Így harc közben, nyilván. Oké. Ennyi. Clive. Smoke. Is the city fallen? Elbukott volna a város. Hát milyen szakér van? The free men are still holding their own then. De még Do harcolnak. we have any idea where Gav and the others might be? There's a warehouse near the docks where we agreed to meet if there was any trouble. Aha. We should hurry. Van egy raktár az egyik kikötőnél, ahol elvileg találkoznunk kellene. Csak hát ugye azt beszélték ott az emberek a tanácsban, hogy a lángokban áll a warehouse, raktár. Lángokban állnak a raktárak. Azt hittem, hogy át kell magunkat verekedni ide. Sounds like thunder. Elmondott. Gondolom. Úgy azt néztem, hogy Véd is hasonlóképpen hordja a sálát, mint Joshua. Starting to think you'd stumbled off a cliff. I seem to recall that was you, Gav. És most a nagy Becs találkozik Joshuával. Ja. Good to see you. Any trouble on the road? Nothing we couldn't handle. I knew you'd come. Is that who I think it is? Yes. Allow me to introduce my brother, Joshua. Clive's told me all about you. Or even listening most of the time. Name's Midadol, but everyone calls me Mid. My lady. Hey? Azt hiszem, Joshua kicsit túl formális akart lenni. My boy. Uncle Byron. Aww. It's really you. I never thought I'd see the day. Szia, valami jó név, szia. 1000 éve. Mi újság? That's what it looked like. Empty eyes, eerie blue glow. No doubt they were turned, but silent as monks, every last one of them. Your man here speaks true, Clive. We saw more than a few in the city. They moved in ranks with a purpose, and not of their own.
Ultima's doing. Perhaps. What of the city? The people? Dead, mostly. Mostly, but not all. A handful managed to lock themselves in their villas before the Horde arrived. Some in the merchants' district to the west, and a few others on the far bank. If the Akashic stumble across either hiding place, a few bolted doors won't hold them for long. We need to find them. And quickly. What do you propose? We split into two parties. Ketté I will make for the merchants' district, while you look to those across the river. Mind keeping an eye on my brother? Not at all. We find the villa and try the servants' entrance. Understood. Joshua és Jill együtt mennek. Mid, is she fit to sail? The ship, the mithril engine could probably do with a few more tweaks. Then you better work fast. Even if we do reach the survivors in time, they'll never make it to the hideaway on foot. You leave that to me. See that Mid doesn't get herself into trouble, would you? Think I can manage that. I'll keep him safe. Looks like you stuck with me, Byron. That's Lord Rossfield, you little gutter snipe! De Joshua és Clive menjen együtt. Úgy lenne. Shall we then? And you keep Clive safe. Be careful. Both of you. You too. Na jól van, örülök, hogy minden okés. És remélem most már tudsz pihenni. Velem minden okés szintén. All right, Torgal. Let's find those survivors. Minden rendben van, csak fáradt vagyok én is. Nem igazán tudom mostanság kialudni magam. They don't stand a chance against those things. Futi. Futi. They've been routed. Phoenix, okay. They're wearing Waluda armor. A zene epikus. Katon? Nem. Most láttam csak, hogy mi van oda fölőle kér. Anyád, ez tényleg tűzstílus volt. Mármint, na nyugi! Au! Ne! Get him! Over here! This one! Over here! Oh, ez megfigyelünk be. Jó, akkor bemorcolok. Ez kell neked. Akkor Bahamut. Rajton. Ez villám lesz. Nagyszerű. Tűz. Meg a flare kész. Staggered. Nagyon szuper. Ezt elrontottam egy kicsit. Halt. Ennyi.
Ez jól van, annak örülök. Nyugis heted lesz. Nekem most vannak nyugis heteim, vagyis hát napjaim. Ja. És hát igazából ilyen 11 dél körülre már befejezem a napi munkát, úgyhogy ja. De vannak tréningek, meg ilyenek, szóval csak néhány hétig lesz így. Aztán megint jön a munka, meg új dolgok, meg úristen, és azt se tudom, hogy mi lesz. Ahol ki kéne állni, úgy. Annyira zseniális ez. Oké. Köszi. Egyelőre most tényleg így tök nyugis minden. Ezért is kezdődött ma hamarabb a stream. De már ilyen 5 óra körül, vagy mikor kezdtem. A zene elképesztően epikus. Na gyere! Ó, csezd meg! Oké. Kéne az a medál egyébként, hogy több a... Ja, csak ennyien vagytok, jól van. Csak feltölteni teljesen. What happened to the Royal Army? There's nothing but monsters here. Mi történt a király és a reggel? Itt csak szörnyek vannak. Ezek is ilyen ork jellegűek voltak, nem? Hát az ajkapun. Úgy van egy olyan érzésem, hogy ennek a szekvenciának a végén, vagy ennek a pályának a végén úgymond boss fight lesz. Mert nem erre kell menni. Poti jól esne egyébként. Köszönöm. Minja! Au. Na, intézzük már le a... Igen, köszi. Drága Clive-om! Nem, kutya meghalt, jó. Az mi támadás volt már? Értem. Igen. Valóban meglepő lehet, főleg, hogy hogy nálam volt már fél 8-as kezdés is. Jó? Au. Jó. Igen, imádom a Mega Flare-t, és bocsánat, ha valakit ideg... De nyomtam oldalra. Bocsánat, ha esetleg valakit idegesít az, hogy
hogy ezt így megvárnom. Csak egyszerűen túl epic, túl menő, túl jó. Esély már össze, te szerencsétlen, hogy... Kapta. 2 hypotit is adott. Wow. Merre tova? Arra tova. És ugye elkasztolhatnám úgy, hogy csak 3-asig van mondjuk feltöltve, vagy 1-esig, 2-esig, de úgy nem annyira menő. Úgy nem annyira epikus. Ápósa. Franc. Au. Azt mondom, dodge-olni akartam. Ez is rohadt menőn néz ki. Meg nagyobb sebez. Tehát így... Úgyhogy nem az igazi, nem szabad olyat csinálni, ugye? Na. Please. Köszi. Ennyi volt? Rengeteg potit kapunk egyébként. Érzitek? Boss fight szag. That sounded big. Joshua and Jill must be busy. Nagyon remélem, hogy legalább a zenei kategóriában ez a játék fogja megnyerni az évjátéka díjat. Elképesztően jó a zenéje. De ne azt, drága Clive-om! Azt! Úgy, köszönöm. Jó. Ez. És amúgy mondom, az ulti képességemet még nem is használom. Jobbulást. New enemies. Hányja! És teleportál! Haló, haló. Aha. Aha. Au. Szóval te így ilyeneket csinálsz. Vakkoljunk rá, köszönöm. Mi lenne, ha nem spamelnéd állandóan a támadásaidat? Ha? Yeah. Igen, ez egyébként megfelelő boss fight, mármint valami ilyesmire gondoltam. Csesszus. Ha! Ha! Ne! Jó. Klanc!
Au. De... Nem ezt akartam. Azért az a 47 000-es degradevőség az egyébként. Már megint kikerült a rohadék? Az mi támadás már? Haló? Tessék, közben kapsz egy ilyet. Jó. Segítség, nem látok. Oké. Nagyon jó. Ugye ezek a perfect dodge-ok jobban töltik meg. Hogy nincs HP-m? És véletlenül benyomtam 2 izét is. Nagyon jó vagyok. Ez nem jó, ez baj, ez baj. Jó, ez egy szar volt. Most meg lesz. Jó, valami jó név. Milyen teát fogsz inni? This is the Agora. Where the city's leaders gather. There may still be survivors inside. Ez az Agora, itt gyűlnek össze a városvezetői. Az egyébként rohadtul bán, hogy a nagy pánikban elnyomtam 2 hype-ot itt. Kösz játék. Láda. Most álljunk meg. Flare Breath, az melyik? A zöld tarkis citrommal, az csak jó. Hogy garudásot használunk. Jelen... Melyik az a Flare Breath? Ezt nem használjuk. Jó. De akkor... Ugye megvan még a dodge-olós. Nincs meg. Ó, nem már azt eladtam a múltkor. Van olyan, hogy a dodge window az nagyobb. Francba. Wind up, illetve upheaval. Aha. Mindkettőt használom. Amúgy.
És van egyébként mit tud? Excellent Precise Execution Window. Aha. Ez meg. Én nem a Raging Fistet használom. Oh. Jó. Hát te mit tudsz? Increase potency. Jól van. Okés. És akkor az upheaval-t használjuk. Jó. Így. Hol vannak itt az emberek? These creatures. Does Ultima's rage extend this far? What the hell is going on here? Ide is elért Ultima keze. Szóval amikor a pirosban van a izé, akkor kell elengedni. Aha! Wow! Oké. Where is your master? What does he want? Mik a szolgat itt ilyen protekteket, meg ilyenek? Ott az. Azt nézett ki szépen. Ez a képesség OP, ha az ember tudja használni. Jó. You've caused quite the commotion. But then I would expect no less from you, Muthos. You again. I don't believe we've been introduced. You were in my family's crypt, and now you're here, with an army of Akashic thralls. Manners, Lord Rossfield? They are men, like you and me. Albeit ones unburdened by the wills that drive our kind to madness. They are pure. They are divine. What? And they are all that remains in this once raucous city. You'll pay for what you've done. As you wish. I confess I have been very much looking forward to this. Pardon me this indulgence, Your Majesty. The vessel shall not be spoiled. I am Sleipnir of House Harvard, and you will yield. Sleipnir. What? As long as you don't hold back. Okay. Áú! Mi volt az a nyomkövetés? Haló? Na jó, ez így nem lesz jó.
Aha. Jó, oké. Értem a célzást. Mit csinálok? Ezt csinálom. Így túl messzire ugrott? De nem. De. Csodálatos. A vége elkapta. Hagyod békén torgál, te rohadék! Hagyod békén! Szia Lonely, szia! Nekem is hiányzik Lara. Megint elugrott. Ez nem lesz egy egyszerű boss fight, én úgy érzem. De így meg olyan jól mennek egyébként a dodge-ok. De amikor tölteném fel a mega flare-t, akkor meg rohadtul nem megy. Ott a 4-es meg a flare. Aha. Mindjárt staggered. Épp akartam kérdezni, hogy nem staggered még. De most már az. Jó. Hát akkor rakásidő, ahogy Nessai szokta mondani. Nagyon kapja a gyerek. De meg is érdemli, amiért bántotta Torgát. You will forgive me if my performance seems uninspired. It is just that I expected so much more from our chosen one. Többet vár tőlünk. Perhaps this will kindle your flame? What now? A gift from my liege lord's armory. Gungnir. Watch closely, Mythos. Mi? Yes! Egy fél pillanat, bocsánat. Remélem nem bánjátok. Ja, itt is fel tudom hangosítani. Haha! Laptopot, jó. Szóval akkor visszamehet. 85-re. Laptopon felhangosítottam. Jó, valami jó név, örülök neki.
Igen, távol kell tőle maradni. Most kapja. Nagyon kapta. One is seldom enough. Would you not agree? Dead Man's Beat. Actually, I wouldn't. És ez mit csinál? Ugrik. Jó. Nem ugrik. Ugrik. Segítség! Segítség! Mi történik? Segítség! Hogyne? Hogyne? Latatos! Nem! Aha, nincs is több HP töltőm. Úgy picit probléma lehet egyesek szerint. Úgy kéne támadni is, igaz? Gyerünk, csak egy kicsit. Ez az! Krisztófnak tetszene egyébként ez a fájt, hogy tele van ilyen északi mitológiából vett nevekkel. Ó, ezt elrontottam. Nem töltöttem fel. Száz dosszó meg a... Ez az. Ja, igen, közben. Jó. Mindjárt hal. Jó, ez csúnya támadás. Ezt nem szeretem. Ugri, Jar Jar. Mármint... Ja. Ebben megint beleestem. Ezt küldem? Úgy. Ne! Rá kell repülni, mert az HP-t tölt, rá kell repülni, mert az HP-t tölt. Staggered, nagyon jó. Ugye 10 sokat láttok belőle. Akkor jó. Megvan! Megvan! Elsőre! The vessel is strong. Az egy jó fight volt. My liege. Clive! You're all right. As are you, I see. We are, yes. I'm sorry, but we couldn't save them. It was over before we arrived. Nem tudták megmenteni őket, Well, vége volt mielőtt odaértek volna. I fear we were all too late. Attól tartok What's mindenki. Mindannyian elkéstünk. I hope.
Valami fura. Leaving so soon, Mythos? Nincs HP töltöm. It's the king. Nincs HP töltöm, segítség. Indeed. You may kneel before Barnabas Tharm, Warden of Ash and King of Walud. Get back. A Halbard test egyébként csillag. Így kéken. Az annyira nem tetszik. Mert hát egyébként Sleipnir egy ló, és láttuk. Wild and impetuous. I expected more of the boy who bested my Lord Commander. Yet I see why my master covets you so. The power within you, Mythos. Igen, ez probléma lehet. Stop calling me Mythos. But Mythos is everything. Ne hívd Mythosnak, de Mythos Cornerstone minden. of all creation. The Lord's vessel. Your purpose. A teremtés sarokköve, To surrender my mind and body to that thing. a te célod. Megadjam a testem és elmém annak az izénak. No, Your Majesty. My purpose Az én is my célom a own. sajátom. I made a promise to my friends, to my people, Ígéretet tettem a barátaimnak, a népemnek. and nothing is going to stand in my way. Semmi nem állhat az utamba. You would allow this delusion of free will to bar your path to greatness? Truly, your volition is a cancer. One that must be excised. I have a bad feeling about this. Try it. A zene. You are as weak as all the rest. Joshua! Oi! Oi! This way! Hurry! Szargál mit itt magával? Power beyond reckoning, and they use it as a crutch. Such a waste. I have a very bad feeling about this. Nani?
you be all right? The phoenix can mend flesh, but the spirit must recover on its own. I'm afraid the rest is up to him. A főnix meg tudja gyógyítani a testet, de a This is léleknek remarkable. magának kell Outfitting it meggyógyulni. must have been no small feat. But why go to such trouble? That beauty's belly's filled with wonders the world ain't ready for. If the guilds caught wind of what we were up to, they'd all want a piece. Basszus, nem értem, amit a csaj mond. Sajnálom. All right? And how is he? Olyan csoda van a Do not blame yourself. hajóban, He was ami, barely breathing when you brought him here. amire még You a would have föld nem lost him készült if fel. it were not for you. Vagy valami olyasmit mondott a csaj. No. Barnabas may have severed nigh every sinew in my brother's body. But he made certain the wounds were not fatal. Nigh every sinew? Nem értettem Allow ezt. me. Mit csinál? Mi ez a színjú? Your lordship. Don't know what I was thinking, putting you to the trouble like that. Tis no trouble carrying comestibles to my ailing nephew. I know, but you've already done so much for us. Pouring your gale into the hideaway and now the ship. I don't want to take the piss. You risked your life. And for what? Some girl you hardly know. Why'd you do it? You lot mad or something? Kockáztatod az életed egy olyan Wouldn't go that far. lányért, akit alig ismert. You're awake, my boy. Oh. All I want to do is help. Ő csak segíteni akar. And the world won't save itself. És a világ nem menti meg It was önmagát. Sid, Sid mondta. your father, who taught me that. Ő tanította ezt. Sounds like him. Don't you dare do that again. Te mi van Jill-lel? What of the royalists? What of Jill? Fucked off, the lot of them, along with the galleon. With the king on board, no doubt. The Iron Hair wouldn't sail without him. A valódiak elmentek. Clive. Jill didn't come back. Ne. What do you mean? She kept the king busy while the others dragged you out. It's all right, Mid. Jill is fine. The ether of her icon endures. And as long as it does, we can be certain she is alive. De még életben van. Az ételt kibírja az We icon. must pursue the Black Galleon. Jill will be with the king, I'm sure of it. Well, good luck catching him, because my ship's going nowhere. It's the Mithril engine. She's got a kick like a wild chocobo and a mind to tear the hull in half. But do you have an idea? De a hajó még nincs teljesen kész. Nem tudjuk követni a királyt. Well, of course I do. Meg My Jill-t. dad has seen this coming a league off. If I had his old writings... If you had his old writings, you'd be sitting under a fuckload of rubble. The ones Otto didn't save anyway. I suppose you might still have a few pages in his stores. We'll have to hope it's enough. Do what you can to ready the ship. I'll speak with Otto. In your condition, you really are mad. Perhaps. But the world really won't save itself. Ah. Egyébként icke-picike apróság. És bocs, ha most megtöröm a játék folyamát. Azt mondja, return to the hideaway. Térjél vissza a hideaway-be. Sehova máshova nem lehet utazni. Akkor miért nem rak vissza oda a játék? Miért kell ezt a gombot megnyomnom, várni a betöltésre, és úgyis cinematik lesz? Vagy nem.
De akkor is visszarakhatott volna ide. Right. Gav said that Otto might know something. Oké, szóval vannak dolgok. Nem ezt akartam. Clive. Egyébként több ilyen van, hogy elkezdek egy küldetést, hogy egy pont vége van egynek, meg mit tudom én, de ugyanúgy folytatódna érezhetően. De nem beszélj azzal, aki éppen ott áll előtted. Kirob, te irányítod Clive-ot, és ott lebeg az emberke fej fölött, hogy vele kell beszélni. Miért nem dob... És akkor oda megyek, rányomok, hogy beszéd, és oké, de ezt a játék miért nem tudja megcsinálni önmagától? Amikor úgyis ez a dolog. Hát ő... Runebelt. Ez mondjuk jobb. Should last you a good while. És ez is jobb. Not bad, if I do say so myself. The Sons of Urboros. Igen. Ja, ez jó. Oké. Felszíni meg nem tudom. Igen, fuli. Betudom annak, hogy a Final Fantasy 14 készítői csinálták. Ugye, aki az MMORPG. És hogy ott ez ilyen fura. No de, mára ennyi. El is fáradtam, meg éhes is vagyok, meg dolgok. Szóval innen fogjuk folytatni, lehetséges, hogy holnap. És arra törekszem, hogy off-streamén megcsinálgatom a melléküldetéseket. Rohadt sok van belőlük. És akkor streamben meg a sztorira megyünk rá, mert borzasztóan érdekes. Nagyon-nagyon izgalmas. Imádom. Hát köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszönöm az aktivitást, a lörkölést is, a támogatást, a mindent is. Átmegyünk Larához, hogyha még streamel. Yay! Igen, streamel. Yay! Which crofter. Igen, így éli a nevétet. És egyébként lehet, hogy holnap is ilyen ilyen délután kezdünk, úgy mint ma. Szóval erre készüljetek. Ja, de Discordon úgyis ott lesz. Úgyis szól. Értesíteni foglak titeket. Yep, legyetek jók, kitartást holnapra. Holnap már kispéntek. Jej, na sziasztok! Jó éjszakát!